Azt mondja. Kalandjáték kocka, nem veszem fel a fülvédőt, mert meleg van. Egyedül vagyok. Házasszonya, házon kívül. Szóval, beszélgessünk arról, hogy mi is volt ma. Megőrültek a rajongók az 58 éves Elizabeth Hurley pucér testétől. Hú, de jó, amikor megnyitom az internetet, valami fontos mindig megjelenik. Hála a jó égnek. Na de. Ez egy másfajta kultúra volt. Szóval, milyen volt a Gamescom? Ki nézte? Kapott valaki Skull and Bones beta, closed beta meghívást? Én kaptam, csak meg approve-oltam, csak még nem jött semmi, akkor ezek szerint nem kerültem be olyan. Kamionozás lesz valami Mudrunner-es új játék. Láttam valahol a Twitteren. Kérlek szépen. Mi ez? Gear up, Focus, Discover, X, mi? Hogy World Premiere Reveal, Expedition, what? Mi ez? Play SnowRunner. Mi? Ez most valami kiegészítő csak? Expedition, az a címe. Nem is rossz, látok. Erről beszélgetünk. Egyen már ide anyádba. Bocsánat. Ne legyél már irigy. Vagy miért? Hello, bocma. Wow. Valami Mudrunner. Ez az. Gyümölcsöt eszem, és közben Gamescom áttekintést végzünk. Mit szóltok? Na? Nézzük át a Gamescom gémeket. Lehet spamelni. Mi ez? Úristen, azért Ladaníva volt. Basz meg, azért Ladaníva volt. Hát vagy csak nagyon olyan a formája, de olyan volt, mint egy Ladaníva lenne. Best. Ugye? Ugye vagy az álmom, Peca autóm, és Teca 01 lesz a rendszáma. Of hope. Each step matters. For every obstacle, there's a solution. For every task, a tool. A zenétől föláll, esküszöm. For every destination, an expedition. Jó, de mit csinál azzal a drónnal, Cecil? Esküszöm, ez is az volt. Az is van a... Rohadjak meg, ez egy Ladaníva, legalábbis nagyon hasonló. De nézzétek meg, a főcím a képernyőn is az van, nem? Vagy csak nagyon hasonlít rá.
De mit csinálnál ekkora drónnal? Mármint az nem kis drón volt. Az egy mezőgazdasági baszott nagy drón volt. Amúgy brutál lehet. Real-time mapping, bazd meg. Ilyen kéne nekünk a halaknak is, mondjuk van, jó drágám. Igen. A kereklámpás ladaníva is van, nekünk az volt Törökországban, apukámnak. Na, a nagy drónt nem láttuk, vagy csak vakoltam. Na, de ez akkora, mint a ház, basz. Ez kurva nagy drón. Basszamsz teherbe. Bocsánat. Villa önálló életre kelt. Asa Place, köszönöm szépen a követést. Ennek az értesítések? Újraindítjuk, nem baj. Valaki csináljon valamit, ami értesít. Ki még nem követett volna, be nyomja meg a követést. Köszönöm. Ez jó esett, de lenyomtam a mikrofont. Szóval nekem ez egy ladaníva, de aztán lehet, hogy nem, hát nem tudom. Menő. Ja, 2024. Vártok, már ilyen Gamescom-os összefoglaló van itt? Na várjál, megbaszódunk. Ezek mind Gamescom-os cuccok, ugye? Azaz, na Endzone. Mi ez az Endzone? Mit csinálnék vele? Sose kéne többet dombra másznom. Na jó, szeszél, de sűrűn már szászol dombra? Elküldeném Pick and Collect-re. Ja, hogy te játékba szeretnéd? Oké. Jó, azt hittem igaziból szeretnéd. Endzone 2. What the fuck? Nézzük. Endzone 2. De körte. First aid kit van. Jó van, nincs baj. Milyen fasz a kis kecója van, nem? Ez nagyon látványos. Értem. Ennyi? Ez mi ez itt? Itt volt valami gameplay? Várjál, már itt még van valami. Na, nyomjad már meg. Hang nincs. Vicces volt itt a szóval elindítani a drónt. Nem mert senkinek semmi baja. A drónnak se. Nagyon helyes, Cecil. Nagyon-nagyon helyes. Szóval ez valami Colony Sim, City Builder, posztapok, hülye vagy. Ez jó hangzik, te. Van acceptol. Miért itt nézem amúgy? Ne kérdezz, miért itt nézem, hát a jóisten se tudja mi. Nem tudom, Cecil észrevette, de már 21 követő. Vigyázzál. Pont nem lát. 21 követő. Aki még nem követte volna be Cecilt, kérem szépen, azonnal tegye meg. Köszönöm szépen. Road to 75. Nyomjuk neki 1000-rel. Library. A kód nem más, mint 0, 0, 0, 0. Na várjál, ez az. Nem watch live, hanem a az előző jobb volt, ott jobban látszódott, hogy mi van. Hogy tudom megnézni? Jó.
Mik voltak featured? Feature. Ezek mind izék? De ott tök jól látszódott, hogy mik voltak a Gamescom-ok. Akkor most kár volt bezárnom szerintem. A franc essen bele. Gamescom. Steam, hosszú éve. De Sale. Várjál. Ja, jó, az volt az. Armored Core, ezért sokan oda voltak, bár nem tudom miért, de jó van, már maradjál már te meg, mi van itt? Na várjál már, mert ez már megint izébe van. Most ez hol van? Pre-recorded. Azt érzem egyébként, hogy ilyen lépegetős, robotos, mekes játékot nem nagyon sikerültek populárisan összehozni az utóbbi 10 év, 15-20 évben, nem? Mi rosszul gondolom? Ez komoly, milyen shield-del érkezett le. Jó estét mindenkinek! Most... az remekül hangzik, csak nincs valami... Na várjál. Inkább így akkor. Persze! Na. Ez itt a trailer akar lenni? Jó, ez inkább ezt, bocsánat akkor. Várjál. Indítsd el, persze az... De ez már megint ugyanazt... Hallod, te miért vagy, Strici? Ja, mert azt indítja el, bocs. Engem ez érdekel. Ez ugyanazt adja le? Ó, bazd. Fuck. Vagy itt volt, hogy leérkeztünk, ugye? Ja, itt voltunk. Jobb a minősége. Az aztán fegyver. De ez valami... Bocsánat, ez valami Souls-like robotba? Ez mind nagyon látványosból, de sok nem derült ki belőle számomra. Lehet, hogy valami korábbit kéne néznem. Mik ezek, palacsinta sütők? Nektek is átjött minden? Jaj, nincs vége, bocs. Úristen. Által keltek a Rubikonon, ja nem?
Jó. Hát mit mondjak erre? Jó. Legyen így. Immortals annyira nem érdekel. Alaska Road... Micsoda? Mutassa. Alaska. Fix Kanada. Jön az. Hey buddy, how's it looking out there? Got a long Jonesy? road ahead of me, but the skies are clear and the money's good. How about you? Got some ice up here, so throw an iron. Gotta be moving on. Keep the shiny side up, my friend. 10-10, buddy. Gadaj moly. Jó kávé. Ott volt egy csodaszarvas. Attention all drivers. A snowstorm is moving through the region. Expect reduced visibility and severe ice on the road out there. Brutal blizzards hitting hard on Dalton Highway. Visibility near zero. Stay safe if you're in the area. 10-1. Say again, buddy. We are losing you. Úristen, dráma. Guess I'm on my own. Mi ez, valami survival? This thing working yet? 10-4. But we had lost you, pal. You make it through okay? A little blizzard won't stop me. Weather cleared up and I'm rolling to the harbor. We need to grab a beer when I'm back in town. Kathleen Rainbow Six-ezik. Őt is rég láttuk. This is how legends are made. Alaskan Road Truckers. Oké. Na mi van még? Azt mondja, hogy Desinged. Mi ez? Soulslinger. De most... Bocs. Nem így akartam. Bocsánat. Lehet, hogy van ma demo. Az a pisztoly az úgy menő. Hello, Pityke. Szép estét. Ez mind szuper és jó, de vagy sose tudtak vonzani ezek a... Nem tudom. Annyira nem. Nem ragadott meg. Na igen. Nekik írtam, beszéltem a cégvezetővel. Ja, de nem ez a Medieval, várjál. Nem a Sengoku? Ja, nem ez a Medieval, ők csinálják. Ja, Sengoku, ez nem az. Ez a Medieval Dynasty. Az a cég csinálja, úgyhogy próbálok szerezni. Meg a Gorghoz is egyébként. Vagy Gord, nem Gorg, hülye. Steward rules a populace who call themselves the Tribe of the Dawn. They have a witch who whispers powerful spells. But even divine assistance may not be enough. They can only watch as their wooden settlement Dumbledore. to dust. One after another. One after another. Peggy 18.
Azt hittem a Schwarzenegger oldalról hittem. Mozom bazzem eltartó nélkül. Meg a sobrióska. Akkor énekel is. It's godly mercy, it's Dahlia's call, we've pledged to her, our souls in all. Biztos nem fosnék be. Erdőmély a férfi kórus. Lehet, Pityke. Fel akarták áldozni őket a sárkánynak, de a sárkány erejéből erőt nyerítettek, és jól néz ki. Az hangulatos volt. Pre-order now. Ma lehet játszani, azt hiszem ez ma megjelent. 17-én megjelent. Banner Lords. So what do we need to actually upgrade, right? Medieval city building and real-time battle. Welcome to Manor Lords. In this video, I'd like to introduce you to some of the core mechanics of the game, including regional development, trade, and military recruitment. We need more workers here. Ja. The map in Manor Lords is divided into regions. Each region has its own resources, as well as a development tree. Banner Lord jutott eszembe egy picit. Buildings in the region, you get development points, which you can spend to unlock new development branches. This means that different regions may specialize in different things. Some may be more optimized for farming. Some for mining. Pottery. And some will process the resources to make expensive goods, like shoes or clothing. Expensive clothing. Depending on the optimization of your production chains, the price of the goods Ja. will change. Az is Pityi. Market attractiveness. Free merchants will travel more frequently to towns that have rare and more affordable goods. These merchants are the only way to get wealth in the game. Csak úgy lehet pénzt szerezni a merchant-tal. Lord's treasury, however, is split from the regional wealth. As the lord or lady, you must tax your towns and villages in order to get money for your personal endeavors. There are different taxes giving various benefits. For example, the tithe goes straight to the church, but in return, the church gives you influence. A Church nyomja a TikTokot biztos.
Every so often, the king gives out valuable rewards to the most influential lords on the map, including new territories. You can compliment or insult other lords via the diplomacy system to affect their influence. Diplomácia is van. Civilization-os. The recruitment system in Manor Lords has been redesigned after some community feedback. It is now divided into 3 unit categories. Na. First type of recruits are the peasant militia. You can call to arms the peasants. Csőcselék. Igen, mármint improvised weapon-nel. A csőcselék. This will hit your economy. Ja. Age of Empires. Igen. Oda nézzé. Oda be. You must train them at the training camp or the archery range. The second type of recruits are mercenaries. They cost silver and a lot of it. The last type is Lord's Retinue. This is a limited, heavily armored unit that you can customize to your liking. Retinue. Thank you for joining in for this short preview of Manor Lord's gameplay. Szívesen. If you're interested in discussing the game, be sure to visit Manor Lord's Discord and subreddit. Yes, I will. See you all in the next video. Ott is. In the next video. Kicsit automatizált volt, de semmi baj. Empires, Under mi az? Ja, ennyi? Ja nem, azért. Sons of Valhalla. Ez Falling Frontier. Heaven Dock. Lehet egyébként, de ezek a Gamescom-os cuccok, nem? Be. De ezek azok, nem? Mármint, vagy ez csak egy ilyen... Ezek nem azok, amik így a Gamescom-on belettek mutatgatva, vagy... Jézusom, mennyi játék. Battlejuice Alchemist. Várjál. Ez mi? Sauhum? De nem, mert ez nem tudom. Lehet, hogy ez mind az. De én valami olyasmit kerestem volna, amilyen... Na várjál. És valami összefoglaló. A mindenségeteket nektek bele. Persze a kávéfőzőre nyílsz meg azonnal, hogy nem. Jó, ez lényegtelen. Hogy azt mondja, hogy Gamescom 2020 nem reakciózunk. Azt mondja, hogy nincs valami összefoglaló. Top 10 new things. Na tessék, ez mi? Ez 13 perc. Best Gamescom Opening Night Live Trailers. 40 perc? Az igen. Gamescom 2023 has lit up and they have got the goods. Goods. Delta Force amúgy kurva jól néz ki. Gamescom 2023. Starting off with Killing Floor 3. Wowie wow wow. Somebody made a co-op zombie shooter 3 times. I know that doesn't sound particularly innovative, but think about it through the years. Looking at you, Left 4 Dead. So Killing Floor 3 is a co-op horde-based zombie killing game. There's been 2 of them already, obviously. This one takes the series 70 years into the future, so expect some cyberpunk stuff, but it looks like the standard sequel to this type of a game. And that's not necessarily a bad thing. The 2 Killing Floor games have been pretty darn good. The trailer's pretty darn good, and I expect this to be a pretty darn good game. Anybody who loves co-op shooters and zombies and cyberpunk and augmented
body horror type stuff. I don't know. It looks like a good sci-fi upgrade on what is an enjoyable franchise already. It's also an Unreal Engine 5 game, and it looks fantastic, and I think it's reasonable to expect it's going to be very good. We don't have release date information yet, but it's up to wishlist on most of the stores, I think. I'm excited. At number 9, the final Horizon update was announced for Sonic Frontiers. Sega's been promising a story DLC for Sonic Frontiers for a while. They released a trailer. Well, I mean, trailer's kind of a strong word. Teaser, maybe. There's kind of spoilers just laden in even like a few second teaser, though. Like, for instance, you know, if you've seen this trailer, that Robotnik is on your side by the end of Sonic Frontiers. And there's a really big robot. A very, very big robot. Bigger than any robot in Sonic Frontiers that Super Sonic is about to fight. Obviously, that's going to be great. I really enjoyed Sonic Frontiers, despite the fact that it could look about 400 times better than it does. It's still a great game. It actually does what it's supposed to do, and I think is perhaps the best 3D Sonic game. I'm excited for that story to continue and exactly what it does look like some stuff maybe gets rolled back a bit story-wise. But again, I'm just speculating. There's no real info in this trailer. They also showed off Sonic Superstars, which I'm not gonna lie, I was really skeptical of up front, but it's really looking like a proper successor to old school Sonic. It appears that momentum exists in it. It looks like they've done everything they can to replicate the physics from the old games in what looks to be 3D rendered game. I don't know. I've never really Sonic Origins Plus reminds you just how good the old games are. At number 8 is the First Descendant, a game that at first glance seems to be nothing special or interesting. But for whatever reason, the trailer is really hype. I think it's partly that it's got that weird Kojima quality to it almost. It's a looter shooter. Kind of looks like Destiny. Kind of looks like every other looter shooter. Kind of looks like Mass Effect. But looks insane. And I don't really know how to put it other than that. I don't often really think of a looter shooter as having a whole lot of heart or creativity. I mean, there are exceptions, but it's kind of the genre that's synonymous with games as a service, and it's like that for a reason. But for whatever reason, the First Descendant is just like oozing with personality, in my opinion. Not something that I would expect to say if you say, hey, they announced a new looter shooter at Gamescom. I'd have been like, so? It takes a fair amount to impress me in that genre. And it's not even like I'm trying to poo-poo the genre. There are quite a few good looter shooters, but this is not what I expected out of one. And I mean that in the best possible way. I don't know exactly how original the story is going to be, but it kind of looks like they're focusing on developing characters, which is, yes, that's what you should Lánykák feszülős nadrágba, igen. Meg nyuszi füllel. So it looks sweet as hell. It's going to enter open beta September 19th. It's got 4-player co-op, so you can bet we'll talk more about it as that. Négyen lehet kópozni. And number 7 is Expeditions, a Mud Runner game. If you're familiar with Saber Interactive, they are regarded as... Igen, ezt már néztük. As we have it. At number 6, Crimson Desert got a new trailer. No. It's probably more than you expect from it. Coming to us from Pearl Abyss. Igen, ezt Sensei is mondta. 3 éve nagy csend van körülöttük, állítólag ezt mindenki meglepődött. Looks pretty hefty, honestly. Honestly, this is... Megint hülye. This is the thing that has most reminded me of The Witcher out of most things I can think of. It really, really looks like it. Although, The Witcher never got to steal a horse and buggy from anybody. Geralt wasn't, as I recall, even an attempted fisherman either. It looks like there's just a lot of stuff going on in this game. You see the guy petting cats, dogs, playing the flute. You see some Assassin's Creed style climbing on buildings. I mean, there's a lot going on. And it all looks cool. I mean, érdekes elhangzik. Guy pole vault over a wall. Igen, megnéztem amúgy már. Man is freaking falling like he's in Tears of the Kingdom. Basically, it seems like this trailer was designed to lull you into thinking, oh, it's The Witcher, and then saying, yeah, it's actually that. Like, so much more insane. There's Sky Islands in this trailer. There might be interdimensional travel. I don't know. Az mi volt? Az Batman volt? What the hell? In this trailer, there might be
Bazzeg, azt hittem Batman, figyeld. Dimensional travel. Hallod, kutyafej van rajta, azt hittem ő Batman. I don't know. I Kita. can't actually tell what the hell is Furujázik. that last shot in the whole thing. It is absolutely something that should get you incredibly hyped. GTA copy, And azaz. number 5 is Delta Force. Na ez az. Ops. Ez A az. series that has seen its ups and downs, releasing one of the worst FPSs in existence in 2002 on the original PlayStation. Miről beszélsz, te faszkalap? Delta Force eredetie? Akkor a multipartik voltak vele? Actually a Vagy lehet series rossz, nem, az eredetére gondol, lehet, hogy valami that szar. is overall done pretty well. And I gotta say, in terms of getting me interested, they've put out the right trailer. It's a near future game. Takes place in 2035. Quite a bit of tech involved. Looks a bit modern warfare-ish, but also has a very distinct vibe. It's kind of a brief trailer, but it gives us some pretty high energy gameplay. I don't know, it's been a really long time since a Delta Force game came out, and honestly, it looks like they're coming back with some pretty strong stuff. We don't have release date info, but we'll keep you updated. It is definitely an interesting looking title. Delta Force, igen, most már lehet kópozni. El lehet ketten nyomni. Azt mondják. Keeping in mind that Little Nightmares 1 and 2 are puzzle platformers, a co-op puzzle platformer could be very interesting. There are also some really bad Mondjuk a co-puzzle az kurva jó lehet. Kibaszott jó ötlet a co-puzzle. Egyik oda megy, másik rálép, ez kibaszott jó ötlet. Milyen ilyen játékok voltak? Baba, hogy lépkedott, bazd meg. Mislemon. A campaign engem is érdekel. Jó, hát. I know this is a Call of Duty game. We're talking about high action prison break stuff going on here. Amíg kurva jó kis sztorikat tudnak csinálni. But I just could not help but focus how insanely good the weather is in real time. There's a huge rainstorm going on, gale force winds blowing it all over the place, and it just looks Nem az eredetire, igen, Pittyke. it's just lighting up enemy forces. Obviously the sound design is Igen, brilliant as Johnson. always. You can't really play a Call of Duty without noticing how good the sound is. Everything sounds very satisfying, but I mean, I am really impressed. And it takes a lot to impress me at this point. And let's just be clear, once you get past that amazing weather and they go underground into the prison, it doesn't let up and become less cool just because you're in an enclosed area without any weather effects. It actually picks up and becomes cooler. I mean, this looks like a really good Call of Duty campaign. I know that might be stating the obvious. Of course it's cool looking, but I want to play it. If you'd have told me a decade ago I'd want to play Call of Duty games as they were coming out, I'd Azt a be like, kurva, "You're kidding jönnek me. pára. There's too many of them as it is." But I gotta say, they've really turned it around. This is exciting, it's cool looking, thrilling, looks like it's fun to play. The previous two Modern Warfare... Mint a Battlefieldben az a körfolyósós izé volt, mi volt az? Melyik volt az a pálya? Ahol a cellák voltak, az is börtön volt, emlékeztek? If you're unaware, it's a game in which is an adaptation of Journey to the West. You're playing as Monkey, the sort of hero of the novel, one of the four great classical novels in Chinese literature, as it's sure to note. Azt a szőrös macsekot figyeljed már. Felácska. Igen, kapta. Tiger Vanguard. Souls-like. Although there's things that I noticed that are decidedly a little more arcadey. Some of the blocking of arrows, for instance. I mean, this is one of those games that I think is a really interesting and cool-looking take from all of the visuals I've seen, but really, we need to see the gameplay. I know that there's some people that have been able to play it and seem to think that it is good, but I am not one of those people, and I cannot tell you. The trailer was great, though. I mean, obviously, look at it. Again, this is one we do not have a release. Azt a kurva mekkora kombó volt. Láttad azt az ütést? And I'm looking forward to more on it. Jól néz ki. And finally, at number 1 is Half-Life 2 RTX. If you are familiar with the whole RTX thing,
people are able to take RTX old Sting. games and inject new assets, put in ray tracing, and make old games look new. It's kind of an interesting idea. It's essentially running the original game and using it to run an RTX version with different assets and stuff going. If you want more details on that, look into the Portal RTX release. I don't know, it's cool as hell. There's a lot to talk about with it. Too much for just a point. But all I have to say is look at how cool Half-Life is. Jó, cool, és most mit csinálják vele? It's something I Bocsánat, elnézést kérek a Half-Life rajongóktól. Got a couple of bonus for you. We got a 3-minute video detailing the new features of Cyberpunk 2077's Phantom Liberty DLC. They went into the redesigned perks tree, some new vehicles, and detailed the totally revamped police system. I don't know. I enjoy Cyberpunk 2077 as it is, but it looks like Phantom Liberty's really upping the stakes. And then the other thing we got to see was a new Mortal Kombat 1 trailer. It's totally insane. I mean, Mortal Kombat always is, but to me this really does a good job of making the game look epic, and I'm really excited. Általános iskolában Mortal Kombat 1, Mortal Kombat 2, még akkor úgy... Akkor sem izgatott. Rengetegnek Jones az egész játék átalakult, de az alapjáték is, nem kell hozzá DLC. Tehát ugye nyilván azt is belevetted. Thank you very much. Delta Force. Original. Mondom, original game. A 98-as, várjál. Ó, igen. Ó, igen. Ó, igen. Úristen, mekkora nagy harcok voltak. Úristen. A hang, mennyit multisztunk. Lehet menni picsádba. Bocsánat, csádba. Úristen. És akkor kerestük, hogy kifekszik fönt a hegy tetején a pixel. Oh my god. Tei. Ez csak az értheti, aki akkor él. Úristen, miket játszottunk. És nézzétek, bazd meg azt a... És ott a szembelévő hegyen kerested, hogy fekszik most valaki? Pff, tényleg feküdt. Azaz. És így kell... Ez az. Őnek tesó. Hallod, kifolyna a szemem. Ott fönt. Ja igen, mert ugye látszódott a lövés, és így tudtuk, hogy valaki, hogy hol van, majd onnan lőnek. Emlékszem, az a robbanás, figyelted? Hát most, hát nem kéne, igen, de nincs recoil, bazd meg, minden szar, érted olyanokat? De jó volt. Zseni. Hát ez zseni. Na hát ez hatalmas game volt. Hatalmas. Scan complete. You are cleared for landing at New Atlantis. Szóval mindenki gatyára nézte, én még nem. Arra gondoltam, hogy lesznek ilyen live-ok. Éjszaka menni fog a live, én nem megyek aludni, és így repülünk. Mit szóltok? Csak így csillag így mutatják ki. Bocsánat. Bum, bum, bum.
Túl sok lesz, hogy mire gondol? Túl sok lesz? Az igen, Jonesy. Repülj tovább nélkülem. Ezt most nem tudom, mire mondtasz ezt. Unlocking the targeting control system skill will allow you to zero in on specific subsystems of the ship you target. Ó, lehet külön célozni a részt. Ja, értem. Nem ének. Ó, nem valaki nem volt. Az lehet. Bocsánat. Itt sikít a macska. Impulszba elő lehet már tölteni. Pityke, hát figyelj, én nem gondolkodom ezen, megvan őszintén, nem az arra koncentrálok, hogy most 100. Jó van, Bella, higgadj el. Starfield is our first new universe in over 25 years, but it's still a Bethesda RPG through and through. Szerintem nem fogják elkövetni azt a hibát, hogy ne legyen értelme. Illetve hát reméljük, igen. Mert önmagába belegondolsz, most egy rossz, hát nem rossz példa, csak egy példa, hogy nyilván lehet különböző felfedezhető kincses térképek, stb. Ilyen item, olyan item, el lehet szórni a világ végére. Mindent. Tehát, hogy mindig legyen mindenhol valami. Ez csak kódolás kérdése. Mert nyilván No Man's Sky-ban miért nem csinálták meg, ugye? Már ott is volt, csak nyilván and you can build your own outposts. These act as a home away from home for survival and resource generation. You can choose where and how to build each one, and you can hire characters you meet to keep it up and running. Az egy kurva jó, igen. But that's not all. You can even build your own spaceships. You can choose crew members, and yes, you can completely customize the look and layout. There's loads of different modules, ship manufacturers, and more. I have to say, it's so cool, we just absolutely love this. Humanity has always hunted for knowledge in the unknown. Igen, Pityke. Tehát azért azt hiszük, hogy ez egyértelmű, de nem mindig az volt játékokban, de értem, mire gondolsz. Hát meglátjuk. Te is nézed a Starfieldet velünk? Hm? It's over 1,000 worlds. Because the choice of where to go, it's not ours, it's yours. And it wasn't until now that we had the technology to create it. From the rocks at your feet to the mountains in the distance, to the people and creatures that live in these worlds. That isn't just a backdrop. That moon is actually there orbiting the planet. Yes, you can visit it too. Igen, ugye az, hogy rengeteg minden van, és simulate the galaxy around you.
Hogy van-e értelme? Igen, ezt a részt értem. Meg kell tölteni tartalommal. Mindenhol tenni kell valamit. Nem könnyű ezt megtervezni. And you can play it in first person. We love exploration and rewarding it, but you do explore differently in this game given its scale. Ott is ugye ez volt. Involves exploring an area you've landed in. Mi van? You can collect resources, do a mission, and maybe even stumble upon something unexpected. Ez a mine, és találsz benne dolgokat. Még ez tényleg geci modell lehet ezt. Hoppá, ő balhé van. De fej. Mindjárt szeszél adunk neki, jó? Hoppá. Ki lehet őket lootolni? Nagyon helyes! Igen. Mert azért, hogyha fölépítesz egy olyan loot rendszert, ahol rengeteg cuccot kell találni, és szinte végtelenné teszed azt, hogy mindent találhatsz. Sok játékban megcsinálták már ezt nyilván. Az EVE Online-ban is a 0-0-es szektorokban vannak az értékes dolgok. Biztos itt is valahogy hasonló mód lesz szerintem. Meg lesznek azok a részek. Space Punk. Ja. These artifacts could be everything we've been looking for. Another great secret the universe is asking us to unravel. Human settlements throughout the galaxy could be at risk. Új. We are not stopping. Whatever lies at the end of this road will change humanity forever. Nem hiszem, Pityke. Na, mi ma lassan minden játéknál lesz hallani, hogy reméljük nem cseszik el. Hát most miért csesznék el? Legyetek bizakodóak. Bizakodás mostanában azt hívja, úgy hívják, hogy hype, és azt is utáljuk. Tehát most az semmi se jó. Mármint ez most nem neked szól. Csak hogy minek túl hype-olni? Faszom, azért, mert várok valamit. Basz meg, utálom ezt a szót is. Túl hype-olni. Ha valami irányába szenvedélyes az ember is várja, az nem bűn. Megy a hiszti. Nem kell túl hype-olni. Nem kell megszólalni. This is your star map. It starts with the planet you're currently on. You can see all of its info and resources. You can choose a landing spot or fast travel to known locations. Backing out further, you can view all the planets in the system. Obviously, the game is big, and it's here you can see planets that have key locations, missions, or life on them, versus the many planets that are barren but resource heavy. Zoom out even further to see all the systems in this part of the galaxy. Here you can plot a course to ones that are light years away. This uses your ship's grav drive to fold. Ja, mert Jonesy valamit mindig találni kell. Nem unatkoznak az emberek a jólétben. Olyan mennyiségű inger éri már az embert, bazd meg, hogy már hánynak tőle az emberek, és már mindenért valamiért trinyálni kell. Tehát, hogy ez a úristen, ez is biztos szar lesz, az is biztos szar, ezt is elcseszik, azt is biztos rossz lesz, és ez bazd meg, ez megy. De komolyan, tehát nincs olyan játék, amire ne ezt hallanám. Mindegyikre. És igen, van, amit el is csesznek. Na bum. Annyi játék van, bazd meg, hogy nem tudjuk játszani őket. Játszunk mással.
Nyilván én mindenhol azért keresem az EVE Online-t, meg a Elite Dangerous-t. No Man's Sky is kurva jó. Alpha Centauri. Így van, Pittyke. Például. Valószínűleg egyébként nekem ez a game azért is fog jobban tetszeni, mint a No Man's Sky, mert nekem a No Man's Sky az olyan idegen volt. Tudjátok, azok a fura lények, azok a... Szóval nem volt annyi humán. Nem volt humán. Valószínűleg az hiányzott. Legyen egy olyan kis, vagy köthető emberi kapcsolatok, és azt szerintem itt lesz. Szia, Icsú! Fallout 76-tal is egyébként rengeteget játszottak az emberek, meg én is játszottam vele, nyilván mást vártak az emberek, és valószínűleg azért is volt csalódás. De azóta is egyébként pörög, én úgy tudom, nyilván nem lett akkor a siker, sőt mondhatjuk ki azt, hogy bukás, meg valakinek nem tetszett, de van, aki meg ugyanúgy nyomja, meg imádja. Nyilván nem akkor a rétegben, mint mondjuk egy Baldur's Gate 3-at, de sokan nyomják még mindig. Jó az a pisztoly, ja, ez már revolver. Azt kaptad, öcsém. Büm! Azt a... Nézed már a Jurassic Park. Nyisz. Ja. Mivel ilyen félig meddig, de biztos van benne Zero G is. Igazodjátok, de sokan vagytok. Piu-piu. Basz meg ezt. Azt a kurva, megjött Neo. Igen, tudod, ez a No Man's Sky feeling. Így mentél, és mi van ott, és ott egy épületbe mész, és akkor kutakodsz benne, és ott találgathatsz dolgokat. Belácska beszélek, hagyjál már békén. És ez a hangulat, és még egy bolygó, mi van itt, nézzünk körül, és akkor van egy... Meg hogy teletennék, tehát ott van egy rakás bolygó, ugye a Star Citizen is így indult, mennyi bolygó, de minek? Semmi. No Man's Sky, teletehetnék puzzle-okkal, érted? Tehát végtelen mennyiségű puzzle-t gyárthatnának bele. Őszintén, ja jó, persze világos. Na jó, Hicsú, de 200 órát játszottál vele. Hát 200 órát tettél bele. Azért tettél bele 200 órát, mert már kifizetted, és úgy gondoltad, hogy hát már pedig, ha már kifizettem, akkor én most aztán ezt most 200 óráig játszom, vagy azért játszottál vele 200 órát, mert eltelt az a 200 óra. Végig csak volt benne tartalom, de hogyha csak 20 órát játszottál volna vele, csomó játék 20 órát tart. Single playerek például 30-at. Ahhoz képest az a 200 óra nem rossz, nem? Amúgy mindegyik játék repetitívvá válik. Legalábbis én szerintem, ami nem egy egyenes sztori, vagy minek tudod, eleje meg vége van, az mindegyik repetitív lesz. Tartalmat persze kéne belerakni, meg szerintem a 76-ban is gyömöszöltek mindenféle eventet. Ja, de mondom, nyilván az event. Meg... Mi van? Az elején igen. Igen, azt tudom. Hát a Battlefield is ilyen volt, Pityke. Meg hát annak a multi a rész lényege mindig is az volt. Ne lődözzél, öcsém, már megsérülök. Bum! Hallod, mit ez a fingó? Mivel lő ez? Milyen szögbelövő? Soti. Abszolút sensei. Itt ugye, figyelj,
Mire eljutnál ahhoz a... Tetszik. Miután eljutsz, tehát amíg eljutsz arra a pontra, amikor már, faszom, most tudom, minek menjek. Addig azért el fog telni egy pár tucat óra, ha belegondolunk. Tehát, hogy ez az érzés, hogy szerintem azért a legrosszabb esetben is el fogtok költeni benne egy 40-50-60-100 órát, amíg eljön az a pont, hogy jó, most minek menjek oda. Van ott még egy kis adamantium, és akkor most minek még vegyek 2. Persze, hogy tudom, én irányítok, figyelj. Most sétálok ki fel, lövök, figyelj, puff. Jó, az nem jó. nem tudom. Videót nézünk. 10 nap, 12 nap, Early Access. 10, valami is. Szeptember 1-2. Te hallod, a pirát kijön háttal nekem. A karakteralkotás. Jövő hét péntek? Okker az elsője tényleg. Micsoda jövő hét péntek? Jövő hét pénteken megyünk színházba. Jonesy, mit tettél? Jonesy! Mit tettél? Jonesy, bassz meg! Még lehet, nem is kapok kódot addigra. The skill system combines the best from our previous games, and you can unlock new skills as you level up, and then you rank those skills up by using them and completing challenges. And there's deep crafting. Hát ha azt kapok a kiadótól, akkor igen. Ha nem, akkor majd várunk. This is the hub for everything you're doing, from your skills to your ship, your missions, and your inventory. We love to pack a ton of detail in annyira érződik a betesdás fegyverek, tehát hogy every object, from all of your weapons to spacesuits to food. We just obsess over the details and food. Milyen steak volt ott te? De hát persze, hát ez a stílusa, hát az megvan, de azzal nincsen semmi baj. Eldöltél most? Ne harapjál. Tudom, hogy kommunikálsz, de ne harap. Halogass, azt lehet. Harapni is szokott néha, egy kicsit ilyen kis finoman. De egyébként tényleg, vazzeg, neki indulsz és nézelődsz. Úgy tényleg olyat lehet csinálni, hogy autóvalk. És elmegyek aludni, és közben így sétál a karakter, és így az lenne a live, hogy így mennél így a bolygóba, amikor valószínűleg meghalnál, mert jönnének valami lények. És ez lenne a live. Séta a paracetamol bolygóján. Igen, ezt láttam már, akkor is aranyos. Értem én, hogy nem támad meg, de attól még hallod? Egyből. Bugs! Fognád a kemotoxot, azt fújnád. Igen, mindenki autóval kell. Igen, ez megint egy másik felvetés, vagy eszembe jutott, hogy multi, nem multi, hogy van-e. Hogy azért, bazd meg, az mondjuk kurva nehéz lenne. Tehát azért azt meg kell látni, hogyha ezt multiba csinálják meg, akkor bazd meg. Na, az lenne a kihívás. Jó működjön. És igazuk van, hogy singlebe rakták. Oh my god! A Crimson Fleet használja a facility-t. Akkor a Crimson Tide most elpusztul. Jó napot kívánok! Meghoztam a friss leveleket. Agám, nem jött e-mail, hogy megkaptam a... Nem. Na mindegy, most csak így belenéztünk gyorsan. Ez lesz a Star Out 78.
Nem volt olyan hisznek őrnek, hallottak már a urunk megváltója? Close beta trailer. Nem jött még nekem e-mail, de azért megnézném. Akkor lehet, hogy nem is kaptam. Gyerekek, azért ez jó lesz. Én ezt is várom. Bármi savanyú. Nem, akkor is várom. Sose lesz ebből semmi, úgyis szar lesz. Akkor is várom. Jézusom. Long live piracy. Augusztus 25-28. Mi van most? A 3. Akkor most hétvége. Akkor lehet, hogy nem tudom. Nem tudom, hogy már kimentek-e a levelek. Már 1440 monitor van. Na, lehet itt balhézni, bazzeg, azért ez kurva jó szenszei. Mármint, hogy tényleg így van egy kurva nagy balhé, meg háborúskodás, ezt te bemész, ezt ott leosztod a népet. Hallott, hátrafelé nyilazó leszek? HFN Jóska. Hátrafelé nyilazó Jóska leszek. Köszönöm szépen, Pityke, a subgiftet a Blood Samurai-nak és Leonnak. Legyen meg az 55. Legyen meg az beváltott? Update-elte, köszönöm szépen. Havaron már bejelent is ott a várja ezt a gémet, lemondtunk már róla, most páron, aki mentek külföldre, kapta az émet, akkor merne bétázni. Világot kiátkozta. Azért, mert nem kellene rinyálni, bazd meg. Jaj, úgyse lesz belőle semmi, de lesz majd, tessék, most van belőle valami. Majd jön, nincs elég játék. Tessék, látod? Azért járt így, mert rinyált. Ez a karma. Nem kell rinyálni. Illetve nem azt az e-mailt kaptál, hogy jelentkezhet rá, nem? Vagy már kapott. Azt nem tudom, hogy mikor jönnek ki az e-mailek. Én nem kaptam például még. Lehet, hogy nem is. Ez kurva jó. Tudjátok, mire emlékeztet? A Kingdom Come Deliverance. Fej. Spotted crime. Tényleg, igen. A GTA copy. Igen, csak én elakadtam a kolostornál, és felbaszott agyilag, és nem folytattam. Pedig jó game lenne. Tudom, biztos javították, csak nem volt kedvem újra kezdeni. Na ez pecázás. 82 centis barakuda. Hallod? Szkoket a főrúgta a rákot. Láttátok? Icá, Isten mekkora az a macska, bazd. Baszd meg. Mekkora ez a világ? Köszi Pityke még egyszer. Dobj gift, Tunami. Működik az értesítés. Azért látszik, hogy vadlovat befogni, de jó. Ez a magyar címer, nem? Olyan volt. Azért jó beleraktak mindent. Mi?
És mi lesz a lóval, baszod? Kotkopi. Bazd meg, bele lehet... Hallod? Be lehet repülni a várba. Figyeld már. Bocs, kicsit kar. Belopózz be a várba. Azt. Beejtőernyőzök. Figyeld már, bazd meg, beereszkedik. Mik ezek? Aknák? Csupi, van ilyen? Figyeld már, bazd meg. Mi a jó Isten ez? Mi csapda? Ne szép az engem, mi minden lesz dolgunk. De ez a játék és az a játék, ami 3 éve kusba van, és most hogy előkerült. Igazuk volt, bazzeg, nem kell pofázni, meg kell csinálni, ezt jönni kell. Reed Devil. Akkor. Én az a jobbról a második kis csillagbogárszál lesz. Én leszek. A játékban nagyon hatalmas mellű, lengeöltözetű királylány leszek. Királylány. Azért... Mekkora a játék? Mekkora? De mekkora ez a játék? Ahol ezt ismerem, ez Sümegvár. De mekkora ez? Ez nem már. Ez Lengyelország. Magas Tátra. Amúgy tényleg olyan. Ja, pityke. És az van, mindjárt Sengoku Dynasty, ezt próbálok szerezni még sorsolásra is kódokat, úgyhogy majd nyomatnánk közösen, sikerül. Figyeld már, még alul becáznak, bazd meg. Tisztára, mint a izébe. Mert ugye hát ez a Black Desert Online-nak ugye a bandája, a Pearl Abyss csinálta, ugye? Hallod, apám? Hát mi ez a troll tartó itt? Figyeld már, hogy néz ez ki. Ünteron. Van élet az. Nem Black Pearl, Black Abyss, hogy mit mondtam? Na azt mondom nektek, hogy így ha játszunk vele, itt fogok így lovagolni a naplementéből, ezt nyomni fogjuk a Western zenét. Most mondom. Jonesy már nincs itt. Nem reagált. Nem. Ez a hangulata izéből, a Ghost of Tsushima-ból. Akkor fújja a szél a minden. De elmész a picsába, milyen hangulatos. Sétálgatunk. Lesz itt jó történet is. Történet. Tétova-teve. Ennek szálka ment a kezébe az üvöltött. Hoppá. Kaszab! Ez kaszab feeling, jó van. Oda néz, a fekete lovag mindig győz. Hallod? Rukja, ugr le! Azért azt hittem a szakács az. Csak lisztezsák van a fején. Hallod, de totál Assassin's Creed-es mozgások, meg harc. Vagy Witcher-es ilyen. Azt a kurva bazzeg. Jó néz ki ez.
Hallod, ez kicsit olyan játék, hogy benyomod közben a Doom zenét, és így... Nem? Tetszik, hogy le lehet rúgni őket. Hogy meg lehet fogni a zenemit, és hogy magad elé tartani. Mi volt ez a fandom? Secret, figyelj, secret volt. Na ez. Na e... Meg kell hagyni, baszó trailert raktak össze, hogy az ember azt gondolja, hogy akkor most ráhegyezi a pöckőit. Mi a kurva anyja volt az? Hallod, Thor? Na, ostrom is. Hát jó, epilepsziásoknak annyira nem ajánlott. Mi a kurva? Azt a kurva! Na ez meg Monster Hunter-es, ráugrasz a hátára. Na jó, nem már bazd meg, sárkányon lehet lovagolni. Úristen, de geci jó. Tudod, mit jó tették, hogy 3 évig kussoltak és csinálták a dolgokat. Én ennyit mondok. Nem is tudom hány évig. Tudjátok, mit várok? Még a Blight, vagy mindjárt megnézem. Mindjárt mutatom. Azért volt itt mocap party, hallod? Srácok, ma benn leszünk jövő hét végéig. 0-24, azt nyomjuk a... De hangulatos, bazd meg. Nyomjuk a mocapet, jó? És mit veszünk föl? Mindent. Mindent, hallod? Kínál a mentő, ha baj van, akkor rendbe rak. Jó? Durván leszünk, nyomjuk így keménybe. Úgy néz ez ki. De most... Ott van a Life is Feudal. Jó játék, meg jól néz ki, de bazd meg, hogy néz ez ki? A Life is Feudal-t húzzák rá már ilyenre. Hát de most nem. Kérdeztem már, hogy néz ez ki? Hozok inni, bazd, megőrülök. Mindjárt jövök. Nem tudom, hogy miben lesz ez benne. Vagy miben nem, hogy Game Pass vagy sem, nem tudom sajnos, hogy... Ahogy néz ez ki? Na, csak egy moket. Shhh. Azt a kurva! Esküszöm, kedvet kaptam a Deliverance-hez. Azzal esküszöm, előveszem azt a játékot. Here are cold and barren. You can starve to death for all I care. The north is full of dangers, whether you're a prince or a peasant. Whether man or beast, only the strong will survive.
A csávó egy kicsit olyan, mint a Jon Snow. De bazd meg azért most komolyan, tehát, hogy tudnak ezek, na, azért ez a cinematikokban, ezek a vágások, ezek nagyon tudják. Jól néznek ki nagyon. Jon Snow. Nem olyan? Valahogy ezek hozzám baszták szekeret. Szenszej, bazd meg. Mikor fogunk ezzel játszani? Úristen. Azt Clint Eastwoodot, figyeld! Figyeld, az Clint Eastwood! Nézd a szemét! Ez tuti Clint Eastwood, hát nézd már meg a szemét, ezt tuti onnan vették! Ott a szeme, figyeld, hogy nézd. Tudom, mire gondolsz, mocsak. Nagy vajon 6-ot? Vagy csak 5-öt lőttem? De hallod, ilyet összeraktak? Fú, bazz. Oké, ez nem jelent semmit, mert ezt összeraktad. De itt konkrétan megvan, tehát ezek már kész átvezető animok. Tehát az olyan, mint teljesen meg lenne minden. Ebből, vagy... Lupó! Ingadj már le! Feküdj le! Ne kaparja, nincs ott semmi. Bocsánat. Ezek már kész vannak. Kész vannak, mi az, hogy jövőre? Botrány. Most én irányítom, amúgy megvan a játék. Tuti kóp lesz. Hogy azt mondták, most mi van? Ez csak egy ilyen futkárázás, vagy mi ez? Hang nélkül, vagy mi? Sétafiká... Bazd meg, de nézd meg ezt, nézd meg. Hát a levelet húzza maga után, érted? Jó, ha itthon van, akkor meg másért nincs lehiggad, de szóval most válogathatunk, hogy mikor, miért nincs lehiggad. Persze tudom, én vagyok a szemét. De most mi az, hogy jövőre? Hát de mi? Hát kész van. Hát nézd meg, hát fúj a szél. Vagy a levél. Tudom, én nincs kész. Amúgy. Nincs még hangja a játéknak. Esik az eső. Köd. Még nagyobb köd. Viharos köd. Esés. Dinamikus időjárás van, bazd meg. Igen. Ő is jön, de amit meg akarok mutatni, az a... Ilyen kávéfőzőt szeretnék, csak mondom, donate link lent található, nem semmi. Bly. Azaz. Mikorja? It's a scam? Na, mert miért? Just revealed to be a massive PvE extraction looter. De miért scam? Ó, azért már megint valaki kitalálta a bölcsességet. Blight survival is not. Ez itt krappa. Igen, krappa.
De ez már 9 hónapos, nincs valami korábbi. Do you remember this immersive medieval zombie survival trailer from late last year? The game was Blight Survival. Outside of this stunning gameplay trailer, we weren't really given any info, and since this was uploaded, the development has been radio silent. But the devs over at Haynier Studios just leaked major new details. Vagy lesz, mint a Dark and Darker, csak ilyen... Revealing that their vision for the game has grown immensely since last year, into something that now has my full attention. It sounded to me like Dark Souls meets Tarkov, including an overview of their extraction-based sessions, various ways to progress and build each character. Even more impressive is this will be a cross-platform full release, available on PC, Xbox, and PlayStation. The devs have adamantly stated they will drop their game as a finished product, or at least hope to, which is extremely refreshing when almost everything today is launched as a barely playable alpha or beta. This is the worst! Now, technically, no info has been stated on what platforms Blight is going to release on, but I just joined their Discord, and one of the first questions I was asked was, will I be playing the game on PC, PS5, or Xbox? So I think it's safe to assume they're dropping it on them all. The devs outlined Blight as round-based, meaning that each run has you venture into the no man's land between two desperate kingdoms in a ceaseless war. Within this purgatory, a new strain of a virus known as Blight has erupted from remains of the fallen, fed and strengthened by the blood that has been spilled. It rapidly spread, turning man into monster. Being the ones willing, you've been tasked to venture forth and attempt to survive as long as possible until you reach a point of no return, where either you extract or die. If you successfully extract, you will keep whatever you may have picked up. However, if you die, you lose your character and your equipment, only to keep some experience points that will carry over to your next of kin, who will carry on the legacy of your bloodline. So we can expect the familiar gameplay loop of similar games in this genre, with dropping in with weapons, armor, and equipment, except in Blight, it will be with medieval gear, infected enemy AI, and other player-controlled knights suited up, attempting to loot and survive to successfully exfil as well. But what I find most interesting is when the devs said, if you die, you will lose your character and your equipment, only to keep some experience Hát mint a Huntba. Could this function similar to Death in Dying Light, where you will literally lose some progress of your character if you die? We're going to talk more about their leveling system and abilities and perks and all that in a second, but this could be a very fresh idea to add more replayability to an extraction game, and offering a more hardcore aspect to give players more to focus on surviving than just PvP. The devs actually address this more by saying, players get to decide themselves however they want to engage. With that said, sometimes a more healthy approach might be safer. However, we're never going to force players to play in a specific way, but rather incentivize them to adapt. To clarify, you can absolutely go in swords blazing throughout the whole game if you wish. Hey. Obviously, that's not the best move for every player. But a scratch. A scratch? Look, we discuss new and upcoming extraction games almost daily on this channel. Which, by the way, if this budding new genre really just tickles your pickle, consider subscribing and leaving a like, as that's the best way for me to tell that you actually want more of these videos. At any rate, the primary concern that we mostly agree on here, for whether a game in this genre is going to be any good, is the risk for reward. Does it feel risky when you enter a raid? What do you have to lose when you go for the big gain? Typically, as you rank up, the riskiness kind of begins to fade away, as you have plenty of resources to fund a full loadout replenishment every time you drop into a match. No game has really addressed this issue properly yet. Correct me if I'm wrong, which I'm sure you will. Oh, how I love comments that begin with... Actually, but if your experience points gained from completing missions, killing enemies, Viromacsókát tetszik. Nem ismertem, ráklikkeltem. Upon death, in theory, we would never lose that feeling of risk every time we drop into this no man land, resulting in more tactical decision making. At several points in the gameplay trailer, you can see the player utilizing stealth mechanics to maneuver their way around undetected. I think this will be great for Giga Chad sweat lords and Bambi players who suck at PvP alike. Ow! Ow! Miről van fasz, itt nagyon jó filmekből idéz. Employ whatever playstyle suits them best to survive. Along those same lines, they take it a step further with the character creation. They say they're currently working with metahumans for both our character creator, but also for some of the humanoids in the game. Basically, they're attempting to allow us to create... A Ninja Theory-tól a
our character in our own Senua. image, which is insane. Now, I love me and all, but I think I already have my character models picked out. I've got my warrior build, my warlock, and my intellectual cleric, all ready to be uploaded when Blight launches. Now, they mentioned co-op a few times, meaning that there will be squad play, which is standard at this point in extraction games. And in order to work together effectively, players will need to fill a certain niche if they want to cover every possible weakness that the team might have. Haynier Studios, however, says that players won't be limited by something like character classes, telling them what they can and can't use. They say that they'll have a classless system, allowing players to mix and match gear and weapons however they see fit. So we're not going to be locked into only using melee weapons if we pick a warrior, or a bow if you're a hunter, and so on, which falls in line with everything that they've stated about play your way. Now, one of my biggest concerns anytime we get word of a new extraction style game is the loot. There has to be lots of items to loot, and possibly lose if you don't make it to an exfil that matter towards progressing your character. And the devs over at Haynier seem to be pretty cognizant of that. They say currently we have two systems planned. Weapons. Az előbb mit mondtam? Az Early Access Starfield, ha megkapom a kódot, mikor indul? Jövő hét pénteken. És ilyen drámaian, mozisan felfele néztem, és kitartottam a kezemet, hogy Jonesy, no! And armors, which requires an artisan who, for a cost, will provide you with various upgrades and customizations to your gear. To give an example, a sword would consist of a hilt, a crossguard, a blade, and of course the sheath or scabbard that it comes in. There are a lot of different gear slots and different levels within each. Csávó milyen Bassinet, faszán for szemléleted. example, is composed of multiple pieces, a coif, bassinet, and a visor. Then there will be different rarities and conditions for each, which can be upgraded at an artisan in exchange for materials and coin. Secondly, we have remedies, which range from bandages and torches to herbs. Szóval ez az a játék, amire gondoltam. Ugye a Bly, hát már jó rég volt. Ja, 9 hónappal ezelőtt volt a game. De nem tudom most mi van vele. Az igazság. Eddie lájkolta az egyik reply-mat. Thank you, Eddie. Ő a egyik alapítója, a sztékes kik. Kikkes sztékes Eddie. Értitek? Bly, ez az. De most mi van, azt nem tudom. Tehát készül. Tehát, hogy így nem sűrűn posztolnak. Biztos készül. Reméljük. An upcoming medieval cooperative action horror rogue elite. valami más még nem akartál volna mondani? Jól néz ki nagyon ez az izé. Nem akartál volna még valamit mondani mellé? Szóval, ja. Mert ugye ez volt az official. Szóval így önmagában, ha aki nem látta volna annó. Ó, enhanced bitrate, az igen. Szóval van hangulata azért. Kurva, hogy testtel is neki lehet menni. Köröznek a madarak, ott hullava. Ez zseniális, bazzeg. Ez szájon szúrta, bazd meg. De ja, lassan már egy éven nincs róla info. Lootolt ki, azaz. Nem ám nem lootoljuk ki. Hallod? Lebaszta a vért. Nem a bálcéra gondolok most, hanem mint blood, tudod, vér. De hogy azóta mi van? Stop warming your balls.
listening to me? Sure, I am. You're hearing me. You ain't listening. Leave off, Granger. Look at him, or I'll make you. Mike-ja. Calm down, will you? Hallod, egy ilyen páncélban mennyire lehet halk így kúszni mászni? Jó, tudom, ez egy játék. De mindegy. Azt komoly lenne ilyen izzen, hogy páncélba menni, és nem tudnál lopakodni. Sometimes it's harder to spot, yeah? Gets in your veins first, clogs up your brain. You're infected before you know it. He's dead. Poor bastard reeks. Probably dead for days. You're new to this. It only gets worse after. Probably dead for days. Makes you almost sorry for him. My ass doesn't feel too sorry. Keep looking. Ahogy egyébként a kommandósok is, ugye nyak, és aztán hónaj. Át a szívem. Arról szokták, nem? Jobbról is jó. Ilyen hosszú pengő. Hol nézed ezt a lootot? Hoppá! Micsoda loot volt? Ilyacska. Figyelj! Mindjárt fut a csáv, azt fejbe lövi. Egy lövésed volt, érted? Azt jól használta. Ő csapattárs. Hangulatos, hangulatos. Hát nem tudom, mi lesz belőle. De érdekes. Érdekes. Very hangulat. Ja, nem mondom, ez egy éves már ez. Szóval a Dark and Darker is kurva jó, de ez hát... Na, értitek. Jó lehet. Ez is mikori már? Ez is már régi, nem? 2 hónapja. Na hát ez meg a Star Wars-os. Ennek nem is tudom, mi a megjelenése amúgy. De ez is érdekes lehet. Does not present final quality. Oké? Okay? Úgyhogy ne kezdjetek el már is rinyálni, hogy ez szar lesz. Ezt akarták csak mondani. Ahogy mondaná párom. Meg valószínűleg Cecil is. De édes. Ez a Bon Jovi hajú lány, ez kicsit fura. Aha. Szerintem ez az, igen, John. Jövő egy másik fele. Ezt lebaszta. Micsoda? Komoly. Egyébként igen, a Star Wars univerzumban is annyi lehetőség van. Olyan mennyiségű... Kis csaj egész hangulatosban van. Azt a kurva! Áú! Hülye vagy? Fókuszoljad.
Bazd meg oda hozza a fegyvert. Konzolosnak tűnik az irányításon. Clumsy. A konzolos az irányítás. Hát igen. Ezt régen jobban tudtam csinálni. Nem, most már nem megy. Most már túl mély a hangom hozzá. De ezek nem... Ezek a buckalakók lesznek, nem? Nem ma kezdte a kis csaj. Na itt vagyunk a Citybe. Janta's Hope. Csatornára. Jó ez, jó ez. Ami klasszikus zene. Nincs. What? Be careful. Danka's a broker, not a friend. She can't be trusted. Who can out here? Igen, ezt akarom mondani. Ahogy senkivel nem lehet bízni. Round two and I still like my odds. K-Vess. Back already. I told you she's fresh, but she's good. Who's this? Just a friend. Join us. De hát ő az egy birodalmi tiszt. You lived. Hey, these aren't toys. They're investments. Wait. We haven't met. Don't really know many of you. Stealing illegal contraband, running with syndicates. I could say you're a threat to the Empire. But I won't have to if you're smart. Thanks, but I'm smart enough to get myself out of trouble. You pay the tax just like everyone else. Whoa, kid, let's just relax. Ooh. You won't make it off to Shara alive. Maybe. $2500 kredit, amúgy biztos csak 1500 lett volna, ezt a ribancot le kell vezetni. Tessék, már is köröznek, bazd. Na jó, de birodalmi tisztet nem lődözünk le, na. Akkor sokkal durvábban jönnek rád. Gondolom.
Nyilván egy tisztlelövése azért nagyobb bűn lenne. És csak így kirepülünk az űrbe? Aha. Ügyes. Tetszik, hogy átvált. Pont ezt akartam épp mondani, hogy kíváncsi leszek, hogy átvált-e a sugárhajtás másra az űrben, ugye. És más lett, másfajta hajtás lesz. Az igen. Hát a szokásos, ja. De a Star Wars univerzum is. Pont mint a Starfield, hogy végtelen mennyiségű bolygó és világ és faj. Szóval ha abban belegondolsz, a Star Wars univerzum még nagyobb lehetne, hogyha egy hasonló játékot valaki megrészelne csinálni. De hát az végtelen mennyiségű munka lenne. Egy olyan open world-öt gyártani, hogy oda minden fajt, meg minden, ez brutál lenne. Hopp, egyet lenyúlt. Lenyelt, bazd meg, drága. Jó pofa. Jaj, jó kezeli a fegyót. Ez egy lépegető. Holy fuck. Arra vagyok kíváncsi, hogy benne lesz valami Jedi vagy Sith. Hogy kihagyják ezt. Kihagyják. Direkt nem rakták bele, gondolom. Vagy még nem lőtték el. Azt a kurva, de jól nézett az ki. Azt a kurva! Ah, ja, megnézem, Jones. Igen, ez volt az első trailer, azt hiszem. Ezek egy időben jöttek? Hát azért ebből azért lehetne sorozatot is csinálni, hogy nézem. Nincs, az Eclipse-ről nincs. Arról semmi nincs, én úgy tudom, hogy van valami. Give me a chance. You're gonna have to trust me. It'll be dangerous, risky. But if you pull this off,
you'll never look over your shoulder again. No. Jó, hát ez... Az a Gárdogy Géza volt. Nem a dobó kapitány volt az? Hát ja. Jó, hát nem hiába ők a LucasArts. Lucasfilm. Azok a vágások vannak benne, meg olyan jelenetek, hogy így... Hi, my name is work. That's is her companion to get away with outlaws. Alice and I play K-Vest. Ja, ő játsza, aha. In Star Wars Outlaws. Under possible. And so really it was to be a part of this world. Tudnak. And I'm still doing it, so literally like about to hop and do a scene right now. So it's all just exciting, and I feel now I'm really locked into the character. The team is amazing, and I feel very supported, and I'm happy that they found me, because I feel like I was meant to play this role. Make sure to catch me alongside with some developers and cast members at Comic-Con International this July in San Diego. Majd egyszer kinézünk San Diego-ba. In this video, we're going to be talking more about Star Wars Eclipse's development currently, and also dive in a little bit more into what the open world and story structure is going to be like for Star Wars Eclipse. So according to twistedvoxel.com, according to a major French media outlet, the development of Star Wars Eclipse has been going well, and developer Quantic Dreams claims that all controversies surrounding the studio's hostile workplace environment are now in the past. In 2018, there was an investigation by 3 French news outlets that described Quantic Dreams as having a toxic corporate culture characterized by inappropriate language and behavior from management, disregard employees, etc. Aki életében valaha dolgozott munkahelyen, nem is egyen, az ezeket mind átélte, bazd meg. Most ez a legújabb, hogy hisztizünk, hogy valaki csúnyán beszél, bazd meg, vagy, és most nem arról beszélek, hogy zaklatnak embereket, nyilván az nem jó, de hogy, bazd meg, csúnyán beszéltek, bazd meg, és ment a vizsgálat, érted? Toxikusan viselkedtek. Ez mindig szexizm és racism, ez fontos, ez a mágikus szó. Ez nem kiderül, hogy minden cégről, hogy az. Idővel biztos kiderül mindegyikről. So there was seemingly reportedly a lot of bad things going on behind the scenes at Quantic Dreams. But of course Volt olyan cég, ahol a fiú kollégák pontozták a kolléganőket, hogy ki milyen. Ez szexuális zaklatás. És senkinek nem ártottak vele, tehát hogy nem az volt, hogy érted, hogy most valami titkos társaságot alapított, nem csak, hogy figyelj, szerinted hányas, és akkor szexuális zaklatás, geci. Senki nem bántott senkit, bazd meg, dicsérték őket, érted? Dicsérték, hogy jól néznek ki. Higher ups now want to clean their names, and they've said that all that stuff is in the past, and their major focus now is working on Star Wars Eclipse. There were even fans that protested and wanted to do a mass boycott of the upcoming Star Wars Eclipse game too. However, we've seen these kind of accusations and things go on behind the scenes in major gaming corporations. One of the most recent examples of toxic culture and things like that was Ubisoft. We also got another article about the development of Star Wars Eclipse from Star Wars. Úgy érzem egyébként, hogy ezek a hirtelen kiderül arról, hogy ezek ilyen politikai játszadozások, egyik cég a másikkal próbál kibaszni ezekkel a dolgokkal. Természetesen voltak valós sérelmek és valós történetek is, nem azt mondtam, hogy mind kamu,
Csak baromira kezdem azt érezni az utóbbi években, hogy ez már arra megy ki, hogy ezeknél most az történt, hogy valaki azt mondta, hogy picsa, ilyet mert mondani a másikra, és akkor most ilyen hülyeséget kitalálnak, és akkor megy a izé, hogy ez most akkor... Ez egy borzasztó cég. Hirtelen. Newsnet.com, and this was released on June 19, 2023, which states that Star Wars Eclipse developer Quantic Dream claims progress on game is advancing well. Initially said to have begun development in 2020, Star Wars Eclipse has been set to be a major gaming experience, fleshing out the era of the High Republic. Little has been revealed about the title beyond the cinematic trailer, but it was indicated that the game will have actionized version of the narrative-heavy, multiple-character gameplay formula established in previous Quantic Dream titles like Heavy Rain, Beyond Two Souls, and Detroit Become Human, albeit with new components. Hát ez a Voldemort, bazd meg. Ez az Avatar Voldemort. Emphasizing blaster and lightsaber battles, exploration through large open world environments, and space travel and combat. There was also a new video posted on the website for the French news channel BFM TV, which features a new Az Asóka, meg kijött. Ugye elkezdődött, azt hiszem. Ongoing. The video does not feature any new gameplay footage, but it does showcase the performance capture equipment that allows the studio to digitally recreate real actors' likeness, along with the demonstration of the sound mixing used to create the noises that will be heard in the game. Quantic Dream co-CEO Guillermo Di Fodamire addressed concerns of toxic work environment allegations that plagued the company in 2018 and have tarnished its reputation to the point where fans were discussing a boycott of the game. So his statement on that is it is... A fenek bolykottálják, azt se tudják, bazd meg, hogy mi történik a cégnél. Valaki valamit mondott, és a fen az bolykott. Mi alapján? Mert azt olvastad az interneten, bazd meg. Szia, ez a világ. Behind us, we work with our teams every day. It's going very, very well. We are focused on the game development. That's the only thing that interests us. We decided to leave the studio in another direction to really have a perfect editorial control over our studio. So of course this statement was made to reassure investors and to really keep their company afloat. So let's get a bit more into the fact that this is going to be an open world game and what kind of story structure this game is going to have. So it's already been said. Nincs elég politika a világban, még ide is be kell tenni. Adjuk már őket játékokat csinálni. Previous Quantic Dream games like Heavy Rain, Beyond Two Souls, and Detroit Become Human. However, what Quantic Dream's ambitions for this game is to make this a very large open world game, and they want to have blaster fights and lightsaber duels and exploration to not just one open world but different open world environments, as it says in this article, and also space travel and combat. I mean, that just seems like so much for just a narrative driven open world game. I mean, if we look at Heavy Rain and Detroit Become Human, I can't really see those games as being adopted into an open world game. Now, in my previous Star Wars Eclipse video, which I'll leave in the description and pin comment section below, where we go a lot more into detail about the open world and the rumors regarding that this is a very ambitious title that even has plans for a competitive multiplayer to the leaks. And with this kind of ambition and the scale of this game that they wanted to work on, it is said that the company is understaffed at the moment and that they need to de az meg az animáció, mint a film lenne. Get a lot of work done for the game, and some estimates say that this game won't release until 2027 or 2028. There's 2027 vagy 28? been no release date on Star Wars Eclipse at the moment, or any real big update for a very long time, and it is believed that the announcement trailer reveal at the Game Awards in 2021 was largely done to entice an investor into acquiring the company, since the project was extremely ambitious and would need the kind of fund that now parent company NetEase could provide. According to the Twisted Voxel, two separate insiders have come forward to share details on the project, the first one being ACC NGT had leaked a screen cap from the reveal trailer before it was announced at the Game Awards and also dropped the name. The source is thus credible in terms of its track record. Here's what they had to say regarding Eclipse, which we did go over in my last video, but we'll briefly go over to show the ambitious scale of this game. So it's an action-adventure game. It will feature interactive storytelling, just like the previous
Quantic Dream games from the past. The game is inspired by the last of Szóval ez nem olyan lesz, mint a többi Quantic. Maybe they'll have a storyline to do with a fatherly figure. Maybe that's just a goal of storytelling they would want to. Hát basszus, ez még nagyon sok év. Ez még mindig nagyon sok év. Nagy valószínűséggel. De hát jó munkához idő kell, igen. Na mindegy. Szóval ja. Mocsok sok, nagyon sok játék lesz. Borzasztóan sok. Nem irigylem azokat, akik listán pipálva szeretnék ezeket végigjátszani. Biztos nagyon sok dolguk lesz. Persze kinek mi? Hát valaki úgy szereti csinálni, hogy biztos meglegyen minden. Hát, ja. De hát igen. Lesz mit csinálni. Az a Crimson Desert. Megvallom nektek ez eddig. Engem ez izgat most a legjobban. Mert nagyon tetszik az egész történet. Nyilván a Starfieldet várjuk, de az már ugye mindjárt itt van. Lords of Fallen szintén egy érdekes történet lesz. A Skull and Bones meg meglátjuk. Hichu, itt vagy még? Ilyen levelet kapott? Ja, Pityke, az is jó lehet. Én annyira nem. Szerintem ilyen levelet kapott, nem tudom, szerintem már nincs itt Hichu. Igazán nem csak konfirmálni kellett, én konfirmáltam, azt hiszem. Úgy remélem, hogy if you are selected. Akkor ő nem ilyet kapott. Akkor azt mondta, hogy ő biztosat kapott, hogy mehet. De ő miért kapott? Vett valamit? Vagy miért? Mármint, hogy mi alapján mondják azt valakinek, hogy te már biztos benne vagy. Szerintem ő is ilyet kapott. Na mind. Majd meglátjuk. A Cyberpunk önmagában érdekes olyan szempontból, hogy basszus, tényleg a izét akartam, hogy esküszöm az meg a izét újra el kell kezdeni. Most úgy kedvet kaptam a Kingdom Come-hoz. És mi van? Azzal is egyébként rengeteget változtattak meg 60 gigaja. Ez 40 órán volt ebben a játékban. Basszus, mennyi DLC van. Holy fucking shit. Rengeteg DLC. Gyerekek, én a Kingdom Come Deliver... Jó, most... Annyi játékba belekezdtem, de most kedvet kaptam hozzá, hogy néztem a izét. Ezt a... tucot. Na mindegy, meglátjuk. 2019. júni 20. Emlékeztek még a klipre? A klipre. Az marha jó volt. Utánozni kellett a madarat. Ki emlékszik rá? Utánozni kellett a madarat a izében. Csávónál. Az is bugos volt akkor. HD Voice Pack. DLC. A Woman's Lot. Band of Bastards. Nem kevés DLC van, igen. Na mindegy. Csak ugye nem volt kedvem újra kezdeni, de sok idő eltelt. 4 év. Jesus fucking Christ, 4 év! 4 év. Pedig mintha ma lett volna. Hashtag dráma. Ja, hát persze, mert ugye meg is volt magyarázat, a magyar hadsereg része volt annak a királyságnak, szóval volt valami, ha nem emlékszem mi volt, de igen, voltak magyar katonák ott. Hát Pityke. A magyarok azért nem voltak, jöttek, és ugye azért itt mindenkit megbasztak. Azért ne romantikázzuk el ezt a történetet, tehát ők idejöttek a Kárpát-medencébe, azt mindenkit jó megbasztak, meg úgy mindenfelé. Hát, hogy azért nem...
ők azért nem így jöttek ide, hogy jó napot kívánok, kiadó ez itt az a rész. Kivennénk, ha lehet, megfelelő kaucióért cserébe. Szóval, nem mindenki örült nekünk, ugye? Ha így gondolkodunk bele. Még egyszer köszönöm, hogy velem tartottatok ezen a kis beszélgetős esti live-on. Úgy volt, hogy twitchelünk, de úgy döntöttem, hogy mégse. Úgyhogy pörgetjük holnap tovább, valószínűleg, de akkor már tényleg Twitchen, és hogy ott is legyünk, mert sokan nem szeretnek idejönni, mert ez veszélyes. De ez a hely sokáig kitart, akkor úgyis jönnek majd. Mindenki jönni fog. Mindenki. Legyen nagyon szép éjszakátok. Jó éjszakát, és köszönöm, hogy itt voltatok. Folytatjuk holnap. Szép álmokat, és jó munkát holnapra. Illetve hát, aki még most dolgozik, vagy most is, annak meg kitartást. Hatalmas pacsi. Szevasztok, jó ét!